Üdv egy újabb Endsite videóban! Ebben a részben egy szivacsos farmot fogok bemutatni nektek, melyben a hangyák maguknak rágják ki a járataikat. A külön extrája ennek a farmnak, hogy levehető a fészek része, később majd megértitek, ez milyen előnyökkel jár tartási szempontból. A formikárium oldalfalai csavaros rögzítésűek, ezért bár jól szellőzik, kicsi fajok nem tarthatóak benne, hiszen kiférhetnek a csavarok mellett. 4-5 mm-es dolgozóméretnél nagyobb fajokhoz ajánlom. Ebbe a farmba most egy pár száz főből álló Messor barbarus kolóniát fogunk beköltöztetni. A hangyák jelenleg szabad kifutós tartásban vannak ebben a dobozban. A maggyűjtő fajokra jellemző módon itt is gondosan rendezték a területüket, a szemetüket a sarokba helyezték el. Először is benedvesítem a farm fészek részét. 3 párásító nyílás van, én mégiscsak az első 2-t fogom párásítani, hogy maradjon száraz oldal is. A farmba már meg vannak kezdve ugyan a járatok, amiket én véstem ki, mégis a hangyák fogják folytatni a munkálatokat, és végül teljesen átformálják majd a fészek részt. Ez csak azért kellett, hogy hamarabb beköltözzenek. Kinyitom a fészek bejáratait, és a kémcsővel együtt egyszerűen áthelyezem a bolyt. Szórok be nekik egy kevés magot is. A régi helyen hátra maradt néhány dolgozót végül ecsettel rakom át új helyére. A bolyt óvatosan kiöntöm a kémcsövekből. Igazából nyugodtabbak lennének, ha így hagynám őket, ahogy vannak, viszont szeretném gyorsítani a beköltözési folyamatot, hogy minél hamarabb elkezdjenek járatokat rágni a szivacsba. Néhány nappal később a hangyák beköltöztek és szépen be is rendezkedtek a formikáriumba. A bejáratoknál nagy a forgalom. Szorgalmas hangyák tömege használja ezeket az átjárókat a fészekrész és a kifutó között. A Messor barbarus talajban élő hangyafaj, ezért kevés, de annál nagyobb kamrát épített ki magának a fészekrészbe. Ezzel szemben azt tapasztaltam, hogy a fában élő hangyafajok inkább sűrűbb, erezetre hasonlító fészket építenek maguknak. A kitermelt szivacs darabokat elhelyezték a kifutó oldalán egy rakásra. A magokkal éppen ellenkezőleg jártak el. Összegyűjtötték a kifutóból, és a fészekben kiépített magtáraikban helyezték el. A messzorfélék egyik legérdekesebb sajátossága, ahogyan a magokat gyűjtögetik és rendezgetik. Hálásan fogadják a frissen bedobált eleségállatokat is. Ebből nem csak a fehérje, de a víztartalékuk egy részét is fedezni tudják. Az elfogyasztott eleségek maradványai aztán szintén a szemétdombon végzik a szivacs maradványok között. Mivel ez a farm jól szellőzik, így nem szükséges gyakran tisztítani, a rovarmaradványok kiszáradnak és így nem fertőződnek el.
Ennél a farmnál az egész fészekrész egy darab nagy szivacsból áll, ezért ez a farm sokkal több vizet és sokkal jobban tud megtartani, mint a plexikamrás farmok. Minden olyan fajnak tudom ajánlani, amely nem túl apró és képes kirágni magának a járatokat, tehát a legtöbb Camponotus és Messor faj tartható benne. A fészekrész egyben levehető. Ez különösen teleltetés előtt hasznos, vagy akkor, ha a kolónia kinőtte a farmot. Amikor épp nincsenek dolgozók a kifutóba, a fészek bejáratait 2 dugóval elzárjuk. Négy darab szárnyas anya rögzíti a fészekrészt, ezeket ha kicsavarjuk, akkor egyben le tudjuk venni a teljes fészket a kifutóról. Így teleléskor nem kell az egész farmot a hűtőbe raknunk, csupán a fészekrészt, ami jóval kisebb helyet foglal. A kifutóra ilyenkor akár rá is rakhatunk egy másik fészket, és egy gyors kifutó takarítás után készen állhat egy másik kolónia fogadására. Ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett az egyedileg fejlesztett hangyafarmunk, ne felejtsetek el kedvelni, feliratkozni és csengőikont nyomni. A véleményeiteket pedig kifejthetitek a komment szekcióban. Találkozunk a következő videóban.